Csillagmesék. Sziasztok! A mai videóban Ryder a dzsungel közepén hívta össze a kutyikat, hiszen egy dínó mentő akciót kell megszervezni. Ki is választotta a kutyikat, ezúttal Chase és Rebel segítségére lesz szükség. Mindketten nagyon örültek, hogy végre mehetnek bevetésre, de előtte Ryder levetítette nekik, hogy a dínó hogyan verte szét a kerítését és szökött meg a ketrecéből. Aztán még a lovak karámját is szétrombolta, és elűzte onnan őket. Chase és Rebel el is indultak a bevetésre, de rögtön meg is álltak, ugyanis látták, hogy az előttük levő terep nagyon sziklás, bokros, az ő járgányaikkal nem jutnának túl messzire. Gondolkodtak is, hogy mit évők legyenek, aztán Chase-nek eszébe jutott valami. Egy terepjárót kellene szerezni, amivel bármilyen akadályt leküzdhetnek. Rebelnek tetszett az ötlet, és beugrott neki, hogy a dínó mentőjárgány a közelben van. Íme itt van, ez egy igazi terepjáró, ami bármilyen akadályt leküzd. Ezzel már biztosan átjutnak a legveszélyesebb területeken is, és megtalálhatják a dínót. Rebel és Chase gyorsan be is szálltak a vezetőfülkébe, és már indították is a járgányt. Igen ám, de hamar akadályba is ütköztek. No de ez egy igazi terepjáró. Chase és Rebel megkapaszkodott, nagy lendületet vettek, és kikaparó kerékkel végül átjutottak ezen a hatalmas akadályon. Mentek tovább, keresték a dínót. Na de lássuk, hogyan is tört ki a ketrecéből ez a dínó. A dzsungel szélén élt elkerítve, és nagyon szerette a lakhelyét ez a dínó, de egyszer csak felmérgesedett, és jaj! Összetörte a ketrecét, és megszökött. Árkon, bokron keresztül menekült, még nem eljutott a lovak karámjáig, amit szintén szétrombolt, és a lovak ijedtükben szanaszét szaladtak. Itt most nagy baj van, és a dínó csak ment tovább, kereste, hol tudna még rosszaságot csinálni. Azonban a mancsőrjárat már a közelben volt és észrevette őt, rögtön akcióba is lendültek, kinyitották a terepjáró hátulját, ahol Chase helikoptere volt. Ő rögtön be is szállt és beindította, hogy a magasból tudjon a dínó nyomába eredni. Chase hamar megpillantotta a dínót, és szólt Rebelnek, hogy lője ki rá az elfogó hálót. Rebel így is tett. Kinyitotta, aztán kilőtte a dínóra az elfogó hálót. Aki nem tudott tovább menekülni, befogta a háló a dínót. Chase a helikoptere aljából leengedte a kampót, amivel majd fel tudja emelni a dínót. Lejjebb ereszkedett, és beakasztotta a kampó végét a dínót rejtő hálóba. Felemelte, és már vitte is biztonságos helyre. Ez a hatalmas terepjáró sokféle feladatra jó, most a dínót rakták a hátuljába, hogy biztonságosan el tudják szállítani. Rebelnek jár a dicséret, amiért ilyen ügyesen célzott a hálóval. Persze, Chase-t is meg kell dicsérni, mert nagyon ügyesen vezette azt a helikoptert. A dínó új helyre került, és Rebel hozott neki egy biztonságosabb kerítést. Reméljük, hogy innen már nem fog megszökni. Chase is odagurult hozzá, és megkérte,
hogy többet ne csináljon ilyen nagy felfordulást, ne verje szét a kerítést, és ne űzze el a lovakat. Ryder elégedett volt a dinómentő akcióval, megdicsérte a kutyikat, Rubble-t és Chase-t. Reméljük, a következő videóban a többi kutyi is szerepet kap majd. Ha tetszett ez a mese, kérlek iratkozz fel a csatornára. Sziasztok! Csillagmesék.